Basz meg, hát ez kurva könnyű! Jaj, a faszom teli van veletek, basz meg! Hol az anyámba forduljak meg? Na, menjetek az anyámba mindannyian. Na, tipikus angol, bazd meg, az főútra építi ki a kurva rampáját, azt tolassál be. Ha betoladsz, akkor azt mondja, hogy nem jó, menjél félre, kerüld meg az egész tömböt, és hova a kurva anyámba? Hol a faszba forduljak meg? Na. Nem igaz. Nem igaz, komolyan mondom, meg a pinaszőr is nem igaz, de... miért mindig velem történnek ilyen szarok? Hát ez a... az meg kell fordulni valahol. És mese. Sok féreg meg. Na, hát ez van. Most láthatod, hogy hogyan szivatják meg a kamionost. Most azt sem tudom, hol vagyok. Ez a retkes GPS, meg aztán nem követném azt mondom. Hát talán itt. Arra már nem megyek el, basszony. Anyátokat összetörök mindent. Nézel, hülye vagy? Azt mondja, menjek be az első utcába és várjak, ott még nem szólnak. Mekkora táblával van kirakva behajtani tilos. Nesze neked fog meg, jó? Itt van. Na, az is kolbászol már. Az se találja a címet. Mi találnám, olyan faszán meg tudják adni a címeket, de nincs is utca. Nincsen házszám, nincs ezeknek lófasz se. Idióták vagytok, bazd meg, hogy milyen szigetladó. Ettől öregszek, bazd meg 10 évet egy nap alatt, 10 évet. És már tényleg azt sem tudom, hogy hol vagyok. Ez a szutykos GPS-et meg, ugye berakom a kerék alá, hagyját, nem átmegyek rajta, az biztos. Az meg állj meg valahol. Tessék, hol az anyámba álljak meg. Az meg nem igaz, meg komolyan mondom, nem igaz. Basszál meg a lerakójával egy. De utálom ezt a rohadt húsgyárat, de ez állandóan ilyen buzeráns feladatokat ad. Fasz röhögsz, bassz meg. Nem is jó, még kell menni, fel tudjam húzni. Isten bassznál meg. Na, speditőr, ez a hülye speditőr, ez a buta, büdös cigány, ez csinálja a feszültséget mindig. Ez passzik ki az összes kamionossal állandóan, bevállal a buzerás mindent, ami 7,5 tonnás kocsira való, bevállalja a geci kamionra. Hát persze, az meg, hogy nem férünk be, nem tudunk eljönni, mindenki szenved, szopjuk össze-vissza. Hát persze, neki ezt a tök mindegy. Rohadnátok le ott, ahol vagytok. Nem szólom is érdekel, rohadjon meg az egész. Na majd itt. Persze nekiálltak a pinák hisztizni, hogy nem tudnak kijönni az étteremnek a parkolójából. El kell álljak. Na most ide bemegyünk, ide vissza kell tolatni, akkor azonnal harakirit végzek magamon. Baszki, már lejöttem a térképről, semmit nem mutat. Én vagyok a szántóföld közepén, Béla szerint. De nézd meg, hogy már lemegy az áram. Egy kilométer után érkezés a célhoz. Hova? A mezők közepére? De nagyon hülye. Miért nem haladnak? Miért abban foglalkoznak, hogy jobb oldalt mi van? Hát ki nem szarja le? Nézd meg, már nyomja a féket, itt már elő a fehér merci előtt már nem megy a hát nem minek? Bámészkodik. Ott van neked kapufa, tessék, már nyomják is. Jó, van, lesz a már beszélgethetünk a másik oldallal.
Szerinted mit kell elmenni egy kamionnak? Tehát is komolyan. Ugye a speditőrnek, hogy rohadjon le és száradjon le a feje. De bevitt a belváros kellős közepébe, basszus, megszorultam, alig bírtam kitolatni onnan. A parasztok egyik sem állna már meg, hogy segítene a hülye kamionosnak, hogy ki tudjon jönni. A hajt hagytak, hagy rohadjak meg. Alig bírtam kitolatni onnan, mert folyamatosan jöttek a körforgalomba. Én utálom az angolokat is, már hogy az valami fördán. Hát ilyen hülye népséget, amit ez, hát egy igazi kurva szigetlakók, az biztos. Hát ilyen hülyéket, az meg egy rakásra, ezek az irodából csesztetnek, hát mi van már? Hát hol vagy már? Hát már nincs vezetés, de nem mondod tényleg. Hát miért nem szólnak ezeknek, hogy ne csináljanak az autópályán ilyen kurva nagy dugókat? Mondják az összesnek. Na most még majd az kell, hogy még az út szélén legyen a cég, és akkor biztos, hogy magam alá fogok szarni. De akkor még megállni se tudok sehol. Most kiderül, bekapcsolom a régi GPS-nál, most kiderül bazd meg, hogy rossz helyre hozott ez a szemétláda. Én most kibaszom az ablakon, azt tuti. Vagytok bazd meg. De tényleg ott állsz, mint faszalapottalomban, nem ám, hogy ide jönnek barom segíteni. Hát nem nyílik ki ez a fostalicska. Anyját ennek a hülye franciának. Jaj, Istenem. Felmászott rád? Tényleg? Felmászott a magyarra a jedúj, de lerakta. Hát én biztos, hogy nem álltam volna meg, srácok, az biztos.